Sok szeretettel köszöntöm vendégeinket születésnapi ünnepségünkön. Egyesületünk alapítója és névadója, Soper Gabriella Amerikában élt, amikor az 1970-es években beigazolódott, hogy sokasodó panaszai mögött a lupus betegség áll. A kezeléseket követően időről időre tünetmentessé vált, majd ismét fájdalmakkal, szenvedésekkel teli periódusok következtek, 1985-ben pedig teljesen lebénult. A Milwaukee klinikára került, itt ismerte meg dr. Mary Ellen Csuka magyar származású doktornőt. Ő nem csak a betegségét gyógyította, hanem lelkét is. Soper Gabriella 1989-ben gyermekével hazatért szülőföldjére. 2 évvel később Budapest volt házigazdája a Nemzetközi Reumatológus Kongresszusnak, és az amerikai küldöttség tagja volt Gabriella amerikai kezelőorvosa, Csuka doktornő is. Doktornő meglátogatta Gabriellát budapesti otthonában, és beszélgetésük során felvetődött, hogy amerikai mintára Magyarországon is lehetne egy klub, amely a lupusszal élő betegeket képviselni, segíteni. Gabriella rövid gondolkodás után elkezdte a szervezést, orvosokat, kórházakat, klinikákat, betegtársakat, újságírókat keresett meg, majd 1993-ban Gabriella otthonában megalakult a klub 5 fővel. Beindult a munka, megkezdődött a levélírás, a szórólapkészítés, a betegfórumok szervezése, kattogott az írógép, összeállt az orvoslista, elindult a hírlevél, és már a vízcsapból is az folyt, hogyan lehet a lupusz betegséggel együtt élni. 1996-ban a klub közhasznú egyesületé alakult. A Magyar Lupusz Egyesület a magyar betegszervezetek között aktivitását, tevékenységét tekintve mindig az élen járt. Soper Gabriella haláláig 2006-ig vezette az Egyesületet. Az írógép kattogását is már csak a csillagok felett lehet hallani. 1 évig Debreci Sándor betegtársam folytatta az Egyesület vezetését, köszönet érte. 2009-ben a Magyar Lupusz Egyesület kiemelkedő munkássága elismeréseként felvette alapítója Soper Gabriella nevét. Én büszke vagyok arra, hogy 6 éve vezethetem ezt a nagymúltú, nemzetközileg is elismert civil szervezetet. Sok-sok betegtársat ismertem, új barátokat szereztem. Én a betegtársakkal való beszélgetések során azt tapasztaltam, hogy egy közös tulajdonság mindannyiunkban megtalálható. Érzékenyek vagyunk, nagyon érzékenyek. Egészséges embertársainkkal ellentétben bennünket sokkal nehezebben érintenek a körülöttünk lévő világ változásai, nehezebben viseljük, ha megbántanak bennünket, nehezebben dolgozzuk fel a csalódásokat. Érzékenyek vagyunk, ezért van lupusz betegségünk. De higgyétek el, érzékenységünk miatt ezzel a betegséggel értékesebbek is vagyunk. Gondoljatok erre, amikor a nehezebb időszakokban úgy érzitek, hogy kevesebbek vagytok. Többek vagytok, értékesebbek vagytok. Boldog 20. születésnapot, Soper Gabriella Magyar Lupusz Egyesület! Most szeretném felkérni Cseresnyés Györgynét, Soper Gabriella édes testvérét, hogy mondja el gondolatait. Szeretettel köszöntök minden lupusz tagot, orvos képviselőt, beteg egyesületek képviselőjét, hogy megjelentek ezen a napon, és megkérem Simon Marit, hogy egy verset mondjon el mielőtt. Amivel a Zoli mindent már elmondott, én csak a betegségének a történetét röviden fogom elmondani. Vörösmarty Mihály az ember élete. Hiába mennie kellett idő előtt, kérlelhetetlenül. A sír lehúzta őt. De aki ennyit élt, sír el nem temeti, sírját a hála szent kezekkel öleli. Emléke oltva van a földbe, melyen élt, mélyen bocsátja be megáldott gyökerét. S midő magasra nőtt a fának sudarán, ragyognak tettei aranygyümölcs gyanánt. Ha már nagyon magasra nőtt, és itt vannak a gyümölcsök. Elnézést. Hát ettől féltem.
Hát a Gabi tulajdonképpen ez a klub úgy jött létre, hogy ő végig szenvedte a lupusz összes kínját. Először reumás panaszai voltak. Gyermeke megszületése után egy kicsit tünetmentes lett, mert ugye a boldogságtól a betegség egy kicsit visszavonul. Utána 1-2 éven belül egy szívizom és szívbelhártya gyulladás váltott ki a lupusz benne, ami élet és halál közt lebegett elég sokáig. De hát ő nem adta föl, mert a célja az volt, hogy a gyermekeiért ő megtanul talpra állni. 4 évig tünetmentes volt, és mit ad Isten? Hát a lupusz megint közbeszól, így a központi idegrendszerét támadta meg, ami teljesen levékolta. Hát Amerikában is vannak nagyon jó orvosok, megnézték mindenféleképpen, megállapították, szövettanilag, akkor sose fog járni. Hát mi megbeszéltük, hogy fog járni, mert nagyon sok filmet láttunk Amerikából, amikor a dologszékből újra kiszáll egy ember, és újra járni fog. És elhatározta a Gabi, hogy ő a lányáért talpra áll. Na hát elég jó állapotban a Milwaukee kórházban, ahol kezelték, ilyen kísérleti kezelésen vett részt, nem tudjuk, hogy mi az. Ez a doktornő rábeszélte, hogy jöjjön haza, családi körben, majd jobban lesz, pozitívok, tehát többen vagyunk, sokan vagyunk, segíteni fogjuk őt. Ez így is volt a kongresszus, megjelent a Csuka doktornő, és hát majdnem, hogy azt mondta, hogy neki kötelessége, hogy itt Magyarországon is legyen egy lupusz klub, mert itt senki nem tudott semmit. Akármilyen orvoshoz fordultunk, mindenki azt mondja, a lupusz, igen, 2 sor van a tankönyvből. Most itthon, mikor hazajött, nagyon nehéz volt orvost találni. Viszont hát kezelésre szorult. Ekkor találkoztunk Pozsonyi docensasszonnyal, aki azóta is az egyetemen tanít, és ő már a orvosoknál nagyon hosszú témát tanít a lupusz betegségéről. Hát tornázott, killódott, és az lett a vége, hogy ellátta önállóan a családját, felépült, elkezdett levelezni, hogy a Zoli írta, gyűjtötte az újságokat, tényleg mindenhol, csak a lupuszról volt szó. Nagyon örültünk annak, hogy az orvosoknál nagyon pozitívan álltak hozzá. Legelőször Gömör Béla professzor úr segítette őt ahhoz, hogy az Orfi Lukács klubjában megtartsuk az első előadást. Ez azért volt érdekes, mert a Gömör professzor úr a többi orvosoknak mindjárt adta hírt, és itt mindenki belelkesedett, az orvosok körébe is. Utána pedig a professzor Por Gyulának köszönhető a klub további létezése, mert ő a Lukács klubba biztosította neki a éves 4-es szintű előadásokat, ahol neves professzorok, orvosok szívesen jöttek el segíteni. Most a Gabi egy információs iroda volt otthon, mert hogyha valaki beteg, akár 11-kor este felhívta, azonnal megadta az orvosoknak a címét, mert az orvosok felhatalmazták arra, hogy bármikor bárkinek megadhatja a illető telefonszámát, és bizalommal fordulhatnak. Egyesületekkel is felvette a kapcsolatot, mert 1-2 olyan egyesület már volt Magyarországon a petteréseknek, reumatológusoknak, és itt Ortutai Judittal közösen az MRE-nek egy titkári pozícióját is betöltötte, tehát aktív volt az élete. És amikor hazajött, akkor csak a lányáért akarta találni, mikor az egyesület nagyon jól működött már, akkor az egyesületet tekintett a második gyermekéért, és ezért állt talpra. Hát az élet sajnos közbeszólt, és 2006-ban, februárjában megállt a szíve. De azóta is itt van Zoli, aki remekül viszi az egyesületet,
és köszönet minden egyes tagnak, aki támogatja őket, és reméljük, hogy még nagyon sokáig működni fog. Egymás segítségével, az orvosok hozzáállásával, és gondoljátok mindig, hogy milyen nagy küzdelem árán jutott a Gabi ehhez, hogy az Egyesület létrejöjjön. Tehát a szeretet, az élni akarás, és valami cél, ami az embert motiválja ahhoz, hogy legyőzze a lúpuszt. Köszönöm. Köszönöm, Rózsi, ezt a szívvel szóló üzenetet. Kaptunk egy nagyon szép és megható levelet dr. Pozsonyi Teréz docensnőtől. Szeretném megkérni Simon Marit, hogy olvassa fel doktornő levelét. Kedves elnök úr, kedves Zoltán és a Sopper Gabriella Magyar Lupus Egyesület minden kedves tagja! Jóleső érzéssel olvastam kedves meghívójukat a Magyar Lupus Egyesület 20. évfordulója alkalmából rendezendő emlékező ünnepségükre. Mivel személyesen sajnos nem lehetek önökkel, így elevélen keresztül szeretném köszönteni önöket, és szívélyes üdvözletemet és szívből jövő jó kívánságaimat küldeni. Kívánok mindannyiuknak jó egészséget, és erejükhöz mérten továbbiakban is eredményes munkát az Egyesületben. Csodálatos eredményeket értek el az elmúlt 20 évben. A megemlékezés jó alkalom az összegzésre. Az én visszapillantó tükrömből sok szép eredmény csillog vissza. Nehéz lenne mindet felsorolni, de néhányat szeretnék azért megemlíteni. Díjnyertes pályázatok, kongresszusokon való részvétel, és talán amire a legbüszkébbek lehetnek, a Pillangó magazin és a Lepke kiadvány rendszeres megjelenése mellett az Egyesület életét leginkább tükröző betegfórumok, amelyek jól jelzik, hogy milyen fontos szerepet játszik az önök életében ez az Egyesület. 20 évvel ezelőtt, amikor mindezt Gabika megálmodta, talán csak ő sejtette, hogy amit elképzel, annak így kell megvalósulnia, ahogy most a megemlékezés pillanataiban ezt értékeljük. Visszagondolva magam sem hittem volna, hogy ilyen sikeres munkát és eredményeket tud felmutatni a klub, később az Egyesület. Gabikát, akit már évek óta kezeltem, szívből óvtam volna, hogy e nagy munkába vágja a fejszéjét, de ő feltartóztathatatlannak bizonyult. Óvtam volna a munka fizikai megterhelésétől és az esetleges kudarcok pszichés traumáitól, de minden hiába való volt. Az elszántságát senki nem tudta letörni. Az alakuló ülésen hallgatva őt és a meg annyi szép bensőséges karácsonyi összejövetel örömteli hangulatában megértettem, hogy ez a munka élteti őt, és nagyon örül, hogy segíthet betegtársain. Sajnos, hogy ezen a szép napon már nem lehet közöttünk. Hálás vagyok önöknek, hogy rendszerességgel megemlékeznek róla. Legutóbb halottak napján, amikor kint jártam a temetőben, örömmel láttam a megemlékező szép koszorújukat. Hála érte. Tiszta szívből szeretnék köszönetet mondani Zoltánnak a heroikus munkájáért. Úgy gondolom, hogy az elmúlt évek minden nehézségét legyőzve, beleértve a saját betegségét, és mindazt, ami az elnöki munkával jár, példaértékű lehet mindannyiunk számára. Még egy gondolat az emlékezés fájtlából. Nagy öröm volt számomra, hogy a Hevér Krisztina emlékére meghirdetett pályamunkát egy nagyon kedves betegem, akit nagyon bátorítottam a megírására, Kátai Andrea nyerte el. Az Egyesület nélkül betegem számára ez a csodálatos sikerélmény sem születhetett volna meg. Köszönet kedves minnyájuknak, a képviselőtestület minden tagjának, hiszen áldozatos munkájuk gyümölcse mára megérett. Örömteli szép ünneplést kívánok, és további sok sikerrel teli éveket jó egészségben. Éljen tovább, és valósítsa meg kitűzött céljait a Sopper Gabriella Magyar Lupus Egyesület. Szeretettel és szívélyes üdvözlettel dr. Pozsonyi Teréz. Majd köszönöm szépen, hogy felolvasta a docensnő igazán szívből szóló levelét. Zoltánnak Sopper Gabriella díj. Rózsi, köszönöm. Ez a Lupus Egyesület összes tagja nevére. További jó egészséget és sok sikert. Köszönöm szépen mindannyióknak.
Nagyon jó. Nem menjünk körbe.